és ott próbáld meg, hogy belerakod a replikádba a tárat, nyilván BB-vel, belerakod, és hogy hogyan lő. Ez az első. A második, nem tudom, hogy minden egyes alkalomkor, mikor kijön a gyárból a replika, én azt vettem észre, hogy a hopápja nincsen nagyon jól beállítva, így a hopáp kamrát szépen elővesszük, és itt tudod állítani az M4-es esetén a hopáp hatást. Ezt ha letekered, akkor lejjebb fog menni a golyó, ha föltekered, akkor pedig fölfele fog menni a golyó. És itt meg kell találnod a kettő közti átmenetet, hogy ne is nagyon pörgesse föl, és ne is nagyon pörgesse le, hanem így egyenesen egy kicsit fölfele íveljen, de csak egy nagyon picit is. Ezzel fogod elérni a maximális hatótávot, amit az adott replikát tud. Nos, hogyha ezzel megvagy,